5 évvel ezelőtt, 2006-ban új időszámítás kezdődött Magyarországon. Gyurcsány rendőrei szétverték az 50. évforduló megemlékezőit, újra véresek voltak a pesti utak, sikolyok, lódobogás, fegyverek dörgése csúfított el az ünnepet. Ez volt legújabbkori történelmünk mélypontja. De a romok közül emberek jöttek elő. Magyar emberek elszántak, bátrak és tetrekészek. És ezzel kezdetét vette a nemzeti oldal ébredése. Elindult egy menetelés, kezdetét vette egy út, amely ugyan tele volt, tele van és tele lesz. Nehézséggel, küzdelemmel, árulásokkal, de végül győzni fog. Ha bárki ma úgy érezné, hogy úgysem sikerülhet, hogy ugyan semmi esélyünk, annak csak azt tudom mondani, ahogy György és Patán megnyertük a választást, úgy előbb-utóbb az egész országban megfogjuk. Nem lesz egyszerű, ezt megígérem, sőt nagyon nehéz lesz. De ahogy Vasalbert mondta egykoron, ha az őseink minden egyes megpróbáltatás elől elfutottak volna, akkor ma nem élne itt senki, aki magyar. Ezért le fogjuk mosni a gyalázatot, és be fogjuk fejezni 56 szabadságharcát. Mert itt és most, ami 1956-tal kapcsolatban fontos, hogy elmondjam, az az, hogy ez a szabadságharc nem ért véget. Nem ért véget. November 4-én a kommunista tankok csak visszaszorítottak bennünket a lakásainkba, a házainkba, de a szellemet, a szabadság szellemét nem győzték le, mert ez a szellem legyőzhetetlen. És ez a szellem 2006 őszén csak látszólag lett megtiporva, valójában akkor szabadult ki a kalaszból. Abból a kalaszból, amelyben 1990-ben az úgynevezett rendszerváltó Antal József, Horn Gyula és Orbán Viktor zárták. Azt a feladatot kaptuk tehát a történelemtől, hogy Pongrácz Gergelyék küzdelmét, a pesti srácok, az 56-os szabadságharcosok küzdelmét, harcát folytassuk és befejezzük. Van-e itt, aki hajlandó ebben a küzdelemben részt venni? Van-e itt, aki hajlandó ebben a küzdelemben részt venni? Hát kérdezem még egyszer. Van-e itt, aki hajlandó ebben a küzdelemben részt venni? Sajnos 2010-ben a várakozásai nem teljesültek. És most nem arról beszélek, hogy a Jobbiknak több eredményt szerettünk volna elérni, hanem arra is gondolok, hogy most már napnál is világosabb, hogy a Fidesz a saját szavazóit is becsapta. Van ebben az országban egyetlen egy olyan Fidesz szavazó, aki tiszta lelkiismerettel, jó szívvel azt meri mondani, hogy ő azért szavazott a Fideszre, amit ez most jelen pillanatban az országban csinál. Mert szerintem nincs. Az egész ország nyugodtan kijelenteti, rosszabbul élünk, mint másfél éve. Ki gondolta volna, hogy lehet Gyurcsány Ferenc és Bajnai Gordon alá menni? Nekik sikerült. És most már azt is tudjuk, hogy a miniszterelnök bizalmas körben azt mondta a nagykövetnek, az amerikai nagykövetnek, ne figyeljenek oda arra, hogy ő mit mond. Azt csak az embereknek mondja. Ez mit jelent? Ez azt jelenti akárhogyan is, hogy ő is hazudik. Ami Gyurcsánynak köszönt, az Orbánnak a Wikileaks. Az is hazudott, ez is hazudik. A különbség csupán annyi, hogy az egyik reggel, éjjel meg este, ez a másik meg egész nap. A Budapesten minden egyes hazugságok után kigyulladna egy lámpa, ezt a város összekevernék asszal. Valójában ez a két ember, Orbán és Gyurcsány, szorosan összetartozik. Az csak egy látszat, hogy ők egymással küzdenek, hogy egymás nyakát szorongatják. Valójában ők függnek egymástól. Egymás harcát hívják, és ezáltal egymás harcát életben. A múlt emberei, a múlt harcával, és a múlt terhei az ország hátán. Gyurcsánynak a börtönben, Orbánnak a szoborparkban a helye. A kormányfő korábban azt mondta,
is mondta, hogy a választási győzelemmel az ország új napra ébred. Igen, új napra ébredtünk, föl kell valóban a nap, de azt mondjuk ki minden kormítés ellenére, hogy ugyanabban az országban, ugyanabban a hazugságban élünk mind a mai napig. A Fidesz nem fejezte be a rendszerváltozást, mert az nem is volt. Azt többek között ők sikasztották el. Amit a Fidesz csinál, az az, hogy ez az elsikasztott rendszerváltozást tetézi be. Nem pontot tesz ebbe a folyamatra, hanem megkoronázza. Megkoronázták ezt a hazug rendszerváltozást. Igaz ez a belpolitikájukra és a külpolitikájukra is. Továbbra is a tisztességes, becsületes, dolgozó magyar társadalom vissza meg mindennek a nevét. Továbbra is egy szűk réteg uralkodik. Továbbra is idegenek irányítják ezt az országot, és Magyarország továbbra sem a magyaroké. Ezek pusztán annyiban különböznek az elődeiktől, hogy azok vörös csillagos bunkóval, ezek meg trikoloros bunkóval venni saját népüket. Orbán azt mondta, ne azt nézzük, amit mond, hanem azt nézzük, amit tesz. Legyen így. Nézzük meg, mit tesz és mit tett Orbán Viktor. Amikor azt mondja, hogy gazdasági szabadságharcot vív, akkor valójában leteszi a fegyvert. Amikor kiutasítja az IMF-et, a hátsó ajtón beengedi. Amikor új világrendről beszél, a régi talpát nyomja. Miközben keleti fordulatot színlel főnökéhez, az amerikai nagykövethez jár beszámoltatásra. Miközben azt mondja, nem fogom hagyni, hogy Brüsszel diktáljon, de közben október 23-án Budapest helyett Brüsszelt választja. Nem szörnyű, hogy ma, amikor egy régólt unió elleni küzdelmünkre emlékezünk, a magyar miniszterelnök egy másik unióba megy. Önnapban Kádár Moszkvába, 2011-ben Orbán Brüsszelbe megy. Kádár a tankokért, Orbán a bankokért. Miközben azt mondja, hogy erős Magyarországot épít, az önkormányzati törvény révén a települések 85%-át felszámolja. Miközben azt mondja, új alkotmányt ad az országnak, szétköntösbe bújtatva ugyan, de a régit bebetonozza. Miközben azt mondja, 1 millió munkahelyet teremtek, ekközben olyan munkatörvényt fogad el, amely 100 000 kerülnek majd utcára, vagy válik bizonytalanná a munkahelyük. Miközben igazságos adórendszerről papol, azzal, amit bevezet, a túlnyomó többség rosszul jár. Miközben azt mondja, hogy véget vettek a megszorítások politikájának, elnyújtva ugyan több lépésben, de az elmúlt 20 év legnagyobb megszorító csomagját éljük át. A pesti vicc szerint Orbán Viktor egyedül Chuck Norris nem tudja már csak megszorítani. Miközben 2 hét alatt közbiztonságot ígér, miközben a bűnözők már nem csak állampolgárokat, hanem a rendőröket is agybakőbe verik. Szerencsétlen magyar béka. Mennyi fér még ennek a feneke alá? És engedjék meg, hogy még egy tragikomikus ügyet említsek, illetve egy kérdést hadd tegyek fel. Mi köze van Pintér Sándornak Brad Pitthez? Sokáig úgy tűnt, hogy semmi. De mi a 10 milliárdokkal kitűnött terrorelhárító központ a világverseny tárgyává vált azzal, hogy lefoglalt egy Brad Pitt által készítendő zombifilm kellékeit. Gondoljanak bele, Magyarországot egy olyan szervezet védi milliárdokért a terrorveszélytől, amelynek a tervrajzait még az alapítás előtt ellopják. Amely egy filmeszköz szárát összekeveri egy terrorrakománnyal, mert ám Brad Pittet az alkaid egyik sejtjével. Sajnos ezek után van valami szimbolikusabbban, hogy Brad Pitt Magyarországot választotta egy zombifilm forgatási helyszínéül. A kormány tagjai nyugodtan elmehetnek statisztának, kitűnő zombik lennének. Mert építeni nem tudnak, de a húst nem tudják enni, a mi húsunkat eszik. A viccet, ami nem is olyan vicces félretéve, a helyzet még ennél is rosszabb, mint a zombik lennének. Rosszabb, mert amit tesznek, azt ők kétszakarva, tudatosan, számítva, terv szerint teszik. Ez a kormány a gazdagok kormánya, amely a megalakulása óta lemondott arról, hogy szélesebb néprétegeken segítsen. Ennek a kormánynak sem társadalmi, sem gazdasági jövőképe nincs, csak Fidesz jövőképe van. Itt valóra válik az az elszólás, az a freudi elszólás,
beruházás, amit a kampányban tettek, csak a Fidesz. Itt tényleg csak a Fideszről szól az ország. Egyetlen egy cél ennek a szemük előtt, akár az ország teljes ezülesztése által a hatalmuk megtartása. Erről szólt az elmúlt másfél év. Mindenhol bebetonozták magukat, mindenhol a saját embereiket állítottak, és minden egyes törvényük ennek az irányába haladt. A Fidesz kormány célja a következő, legyen 1 millió nyertes az ő embereik, és a maradék 8-9 millió ember pedig fogja be a száját, örüljön, hogy él, és tartsa távol magát a politikától. Tudom, hogy ez durván hangzik, de higgyék el, ez az igazság. Ezek új kurzus építenek, legyen egy szűk lojális réteg, amely gyűrje maga alá a magyar társadalom megnyomorított széles rétegeit. A nemzeti ügyek helyett ez a gazdagok kormánya, a nemzeti együttműködés helyett pedig a szociális érzéketlenség kormánya. Ezért mondom azt, hogy ez nem a valódi rendszerváltozás befejezése, hanem az elcsalt rendszerváltozásé. Az elmúlt 20 év minden hamisságát, lutyját, hazugságát, privatizációját próbálják bebetonozni, és azokon segítenek, akik eddig is az elmúlt 20 év nyertesei voltak. Ebből a szempontból érthető meg Matolcsy György gazdaságpolitikája, aki a kínai gazdasággal való versenyképességet ígért. Talán még emlékeznek. Most nyugodtan lehetne az a mottója, hogy fel a fejjel, semmi remény. Így érthető meg, miért a gazdagokat segítő egykulcsos rendszert vezetnek be. Így érthető, miért a tehetősebbeken segítenek a végkörvesztéssel. Így érthető meg a fizetős felsőoktatás, a fizetős egészségügy, a fizetős közbiztonság. Így érthető meg az adójóváírás eltörlése vagy az áfaemelés. Vagy Lázár János azon kijelentése, hogy akinek semmije sincs, az annyit is ér. Igen, ennek a kormánynak az a magyar ember, aki tisztességes, becsületes, szorgalmas, betartja a törvényeket, de szegény, az semmit nem ér. Azon átlép, hogyha kell, akkor letapossa. De mi nem nyugodunk bele, nem nyugodhatunk bele a rendszerváltozás elsikasztásába. Nem mondhatunk be róla. A Jobbik meg fogja alkotni és megalkotja a valódi rendszerváltozás programját. A legszélesebb, tisztességes, dolgozó magyar embereket kell helyzetbe hozni. Meg kell találnunk az utat, a kapcsolatot a civil szervezetek, a lehetséges szövetségesek felé, mert Magyarország kétharmada továbbra is jobbikos. A feladat átadott. Tudjon róla mindenki. Ez pedig nem egy másképpen, ha továbbra is ott leszünk az emberek között, ha továbbra is lehet velük találkozni, és az utca továbbra is a miénk lesz. Nem szabad engednünk, hogy Gyurcsányféle hordák az utcát tőlünk magyar emberekkel elfoglalják. Ahol ott lesznek, ott mi is ott leszünk. A Jobbik készen áll arra, hogy a szakadék felé vezető útról Magyarországot letérítse. A program készen áll. Ami szükséges akarat és szabadság. Ugyanis azt tudja Magyarországot megmenteni, aki akarja, akinek megvan az akarata hozzá, akinek nem a saját hatalma, nem nemzetközi elvárások, nem korábbi multikból fakadó érdekek, hanem a magyar nemzet a fontos. Aki nem a sorolható a múltjával, aki nem függ multinacionális érdekektől, szabadkőműves csoportoktól, aki kizárólag nektek, önöknek, a magyar embereknek tartozik felelősséggel. A Jobbiknak megvan az akarata, megvan a szabadsága, és megvan a programja is. Az egykulcsos adó helyett igazságos, többkulcsos adórendszer fogunk bevezetni. Az államadósság újratárgyalását fogjuk kezdeményezni, hogy Magyarország lehetőséget kapjon gazdasága megerősítésére. A multinacionális tőke azon részét, amely a magyar tőke elől viszi el a kibontakozás lehetőségét, ki fogjuk szorítani az országból. A devizahitelesek megmentése érdekében a hiteleket a felvétel időpontjának szerinti árfolyamon fogjuk forintosítani, és a terheket a bankokra terheljük. A hazai piacaink védelmével, visszavételével és külföldi piacok meghódításával helyre fogjuk állítani a magyar mezőgazdaság és élelmiszeripar tisztességét, becsületét és nevét. A külpolitikánkat ki fogjuk emelni az egyoldalú Euróatlanti Szövetségből és az izraeli-amerikai érdekek külséges szolgai szerepéből.
iskolai végzettségük van. A Fidesz önkormányzati reformját, amely az önkormányzatiság felszámolása, eltöröljük. A munkavállalók jogait vissza fogjuk állítani. Az oktatáspolitikában az anyagi helyzet helyett a tudás primátusát, a tudás fontosságát fogjuk megteremteni. Az ország végtelenségének megszüntetése céljából Afganisztánból és Irakból azonnal haza fogjuk hívni a magyar katonákat. Be fogjuk vezetni az önkéntes honvédelmi szolgálat intézményét, amely révén a magyar fiataloknak lehetőségük lesz, hogy önkéntes alapon megszerezzék a katonai alapismereteket. És akik ezt vállalják, azoknak a magyar állami igazgatásban és a közalkalmazotti körben elsőbséget biztosítunk. Felszámoljuk a megélhetési gyermekgyártást. A vidéki közbiztonság megerősítése céljából felállítjuk a csendőrséget, az életelen elkövetett és az életelen elkövetett legsúlyosabb bűncselekmények kapcsán pedig a halálbüntetés. A helyzetünk logikus, de nem reménytelen. Ez az ország ugyanis nem alanyi jogon, nem az adottságai, a lehetőségei, a tagjai okán van itt, ahol, hanem a politikusainak gyakran felelőtlen és hazáruló munkája miatt. A Jobbikra ezért óriási feladat hárul, hiszen a Fidesz egyértelműen visszatarthatatlanul és visszafordíthatatlanul elindult a saját munkása felé. A szocialisták osztódással szaporodnak, mint a baktériumok. Az LMP pedig még mindig nem döntött el, hogy fiú vagy lány. De eközben a Jobbik az egész világ által figyelemmel kísért gyöngyösmatai választást megnyerte. Füstölvadányban pedig 33%-os eredménnyel 2,5-szer annyi szavazóval döngöltük a földbe a szocialistákat. Ezt az erőt kell megőriznünk és tovább növelnünk. Nem szabad csüggednünk, félnünk, hanem erőt kell öntenünk egymásba. Megkezdjük egy utat, és az utat végig kell járnunk. Vagy mi, vagy senki. Ezt jegyezze meg jól mindenki. Vagy mi, vagy senki. Ehhez a nemzetmentő munkához, misszióhoz kérem azt, hogy bízzatok magatokban, magunkban, egymásban, bízzatok a Jobbikban, annak vezetőiben, személy szerint bennem is. És higgyetek Magyarország feltámadásában. És zárásképpen egy gondolatot még engedjenek meg. Mindig fölmerül a kérdés, van-e értelme 1956-nak? Volt-e annak a tömérdek áldozatnak, tömérdek fiatal életnek értelme? Én azt mondom, hogy volt. Ugyanis gondoljunk bele. Ha én ma 33 évesen példaképeket keresnék, és nem lett volna 56, kihez nyúlnék vissza? Kibe kapaszkodnék? Kire lennék büszke? És kiből meríteném az erőmet? Ha nem belőlük. 1956-ból tudjuk meríteni az erőnket. Minden, ami a mi számunkra szent, az 1956-ban ott volt az utcákon. Ezért a Jobbiknak, amely ugye a parlamenti párt, az elkövetkezendő hónapokban, években kutya a kötelessége, hogy megint, újra és még nagyobb